Sziasztok! A mai videóban megmutatom nektek, hogy milyen termékeket és miket használok. Nem tudom, hogy ki fog-e férni, ezért gyorsan beszélek. Nem az egész minkemet fogom beletenni, meg az ecseteimet, pirosítóimat, ilyeneket nem fogok beletenni. A legnagyobb, ilyen fontosabb dolgokat és minket, olyasmiket fogok bemutatni nektek, nem annyira nagy dolgokat. A háttér miatt, bocsi, igen, ott a fürdőnek ott a melegítő boiler, ilyeneket ne figyeljetek, csak a fürdőbe tudtam megcsinálni, bocsánat, érted-e? Kezdjük is. Először is a barnítókkal kezdjem. Van egy Color barnítom, a 30 ml van benne, egy avonos, ne foglalkozzatok a háttérzajjal, viszont na mindegy, és akkor nem tudom ezen, hogy hanyas árnyalat, de viszont ennyit kell róla tudni, őt jobban szeretem. De viszont ez hidratálja a bőrt, és nagyon-nagyon sötét az én bőrömhöz, és amilyen itt, olyan a bőrödön is, úgyhogy na ez tényleg, a BB krém az mindig olyan. Úgyhogy sziasztok! Ez egy olyan videó, amiben megmutatom, hogy milyen sminkeim vannak és mik vannak, és miket használok, hajgumizáshoz, ilyesmihez, ha háttér zajok vannak, ne foglalkozzatok vele, itt hátul ne foglalkozzatok semmivel, a fürdőbe tudtam csak megcsinálni azokat a boilereket, meg ilyesmi, ne foglalkozzatok vele, mert csak itt tudtam megcsinálni. Nem tudtam az egész sminkemet beletenni, mert még a tusfürdőt, meg ilyesmiket akartam beletenni, hogy ha véletlenül külön veszem fel mindegyiket, akkor ne haragudjatok, érte? Kezdjük is. A barnítóval fogom kezdeni. Van egy ilyen coloros barnító, az a világosabb, és ez pont olyan, mint a bőrömön. Egy picit világosabb, de viszont nagyon jó a barnít. Nem tudom, hogy hanyas árnyalat, de ez egy BB krém, és nagyon sötét. Ez hidratálja a bőrt, hiszen a Garnier-től van, meg BB krém, de viszont ezt nem szoktam használni. Nagyon sötét, ha annyira kell, akkor gyorsan fölviszek, de viszont viszek ebből a világosabbból fel, mert még van ezen kívül 10 akármennyi, 20 akármennyi, nem tudom, de az is a vonos egyébként, és nem tudom, hanyadik árnyalat, de igen. Aztán egy ilyen mattításra való arcpirosító. Az ecseteket nem fogom megmutatni, meg ilyesmit, úgyhogy azt ne aggódjatok, ha véletlenül nem mutatom meg. A 2-es, 7-es árnyalat nem tudom, hanyadik árnyalat, de ez ilyen háromféle, de széttölt. Na, ez is egy ilyen P2-es, és ez nagyon sötét, de nem szoktam egyébként használni. Egy pici eltérés, amit utálok, de viszont azért, hogy ti látjátok, azért megmutatom nektek, hogy milyen. Így össze van törve, azt el kell, hogy mondjam, és ilyen. Hát így fog, meg a másikat is kivontom, végülis ezt nem lehet kivontani, de mindegy. Akkor egy szempillaspirál, a Luxe, egy ilyen aranyszínű, és ilyen Én sosem szoktam újat venni, én mindig egy kis szemcseppet beleteszek, és úgy sokkal jobb. És ugyanolyan, mintha úgy lett volna. És egy szemöldök spirál. Aztán egy szájfényt mutatok nektek be, és nagyon jó illata van. Ezért nem tudom, milyen illata van, de nagyon jól fog. És szájon ilyen. És mikor tudjátok, a szájon így lejön róla, ez nem egy picit leszárad róla ez a csillogó, akkor aztán, ha leszárad róla ez a csillogó, aztán olyan, mintha egy rúzs lenne rajta, de szerintem ebben nagyon imádom egyébként. Akkor jöjjenek a paletták,
Ez egy olyan paletta, ami látszódjál már, jól látszik. Ez egy lila, ez egy rózsaszín szemhéjpúder, és ez egy ilyen Kína is egyébként, de attól nem baj. És ez pedig, ha véletlenül egy picit befestem rózsaszín, és jó, itt egy picit így mentem, akkor így avval is ki lehet ezzel a fehér, és a piros pedig egy ilyen pirosító, úgyhogy de lehet egyébként szemhéjpúdernek is használni, úgyhogy ez ilyen készlet. Aztán ez már nagyon-nagyon őskori, ez egy kék, sötétkék, ez egy világos, egy fehér, és egy ugyanolyan, de ez piros már, ez már piros szemfestés. Aztán ez egy avonos már ennek van márkája, levettem róla a tükröt, de egyébként így néz ki, egy nagyon sötét lila és egy világosabb, ilyen rózsaszínes, fehéres lilás. Aztán ennek sincsen márkája, ez egy fehér lila és egy kék, és sötét kék. Aztán ez is egy avonos, de ezt imádom, hiszen nagyon jó kiegészítőnek. Egy fehér, egy barna, egy arany és egy nagyon sötét barna. Semmelyiket nem szoktam használni, csak a fehéret korrektornak, tényleg korrektort sem mutatok. Csak ezt így ilyen bőrhibákra, meg ilyesmikre, ezt szoktam használni, hogy ez aranyszínű. Nem tudom, hogy látjátok-e, de aranyszínű. És akkor ennyi is lett volna a szemhéjpaletta. És aztán egy ilyen, azt fogom nektek megmutatni, hogy van egy ilyen kis barbis, ez már 3 évvel ezelőtt kaptam meg, és még azóta én nem szoktam magamat fújkálni, csak ha eszembe jut, ilyen barbis, de imádom, és annyira jó illata van, de nagyon jó, ilyen kis rózsaszín aranyos. És ilyen pici babás, viszont olyan, mikor ennél is használjuk. A hajamra, mikor már megmostam tényleg meg minden, meg ha véletlenül egy kicsit kócos, ezt szoktam, és ez ilyen karamellás, és nagyon jó. Ennek is az illata király, de viszont egy picit ráfújok, és akkor már is erősíti a hajakat. Ott is van, ha véletlenül oldam. Aztán azt is mondtátok, milyen fésűt használok. Egy pár írta, azt a Facebookon, úgyhogy na, akkor kezdjük is. Át egy ilyen piros, ezt a God Marketből vettem, mert ott én úgy imádok vásárolni egyébként. Annyira jó mindenek vannak benne. És ez ilyen, mindig ki szoktam piszkálni belőle a hajat, ebből könnyen jön. És ezek a pici bogyók vannak ezek a pici bogyók vannak, és ettől nem fog fájni a fejbőröd, meg nem így húzza, úgyhogy szépen lassan. Na, akkor még hogy van olyan, mikor hajfánkkal csináltam egy videót, és akkor mondtátok, hogy oké, mutassam meg, hogy milyen méretű. Ez a legnagyobb méretű hajfánk, ez egy egyszerű hajfánk. Ezt még a Rossmannból vettem, egy ilyen picike, fekete masni, nem tudom, hogy látjátok-e, de hogy mutassam már, hát nem tudom, hogy látjátok-e, de ez ilyen fekete és beleolvad egyébként, ilyen csillogó, ilyen, nem tudom mi, hogy mondjam, de ilyen fényes kis táska, de most kipakoltam belőle, és egy kis ilyen violettásban vannak, és egy ilyen kis ládikóba, meg ez persze, és akkor ez ilyen pöttyös, meg ilyesmi, és nagyon tetszik, egy ilyen latin. Na, akkor ha már itt vagyunk, akkor a bőr, amikor este, majd csinálok egy olyat is, hogy reggeli rutinom, esti rutinom, és amikor este így fürdök meg az előtt, egy ilyen maszk van, hogy ne legyen száraz a bőröd, és ez jó gyerekem is. Én az 12 éves vagyok, de mindegy, jó arra is, és ha már ott vagyunk, akkor a testápoló. Ilyen testápoló van, már kifogyott belőle persze. Aztán hónajspré. Ebből van egy zöld, de viszont ezt használom. Mert ez ilyen
pont gyerekeknek valaki ilyen ízed is, ez ilyen rózsa illatú, de viszont eperes, gyümölcsös. Ezt még nem használtam, de ezt már használtam. Ez ahhoz a másikba való, ezt még nem használtam, de ezt már használtam. Úgyhogy ilyen, ez is nagyon jó. Aztán mit használok a hajamra? Ezt a nagyon nagyot, már nagyobb, mint a fejem, persze hosszúságra. Ezt a nagyon nagyot és ilyen kinyomós, nem szappan, tényleg, ez a kallostól. Ezt nagyon szeretem, mert hogy csillogítja a hajamat, meg ilyesmi. De van olyan, amikor nagyon szeretem, akkor nem gyümölcsös izét használok, hanem tusfürdőt, hanem ezt a csokis, és tudjátok, mikor az a vanília puding fő, és akkor érzed azt a jó illatát, hát egyszer már meglátom, de nem jó az íze. Ezt is a Rossmannból, ez a Rossmannból vettem. Hát betettem anyukámmal, ez is már ebbe alig ha van, de viszont ez is nagyon jó, és ez is nagy. És mindenből szeretek nagyokat venni. Aztán ápolónak egy ilyet használok. És ugyanilyet, ez már arcra való, és ugyanilyen nem tudom megkülönböztetni, de viszont a hátulján az több a test ápoló több, mint a másik, mint az arcra. Ez egy hajbalzsam, ez is a kallos, és nagyon jó, és imádom tényleg. Aztán, hogy mit használok még? Hát egy ilyen fogkefét használok, ez ilyen apukám hozta, és minden leírtatok, hogy miket mutassam meg, persze, és egy ilyen fogkrémet. Ennyit használok. Ennyi is lett volna ez a videó, köszönöm szépen, ha megnéztétek, lájkoljatok, kérlek, lájkoljatok, és iratkozzatok fel, ha tetszik nektek, és ennyi is lett volna ez a videó. Külön mondom Bicskó Sárának, hogy nézze meg ezt a videót az osztálytársamnak, mert nem talál rá egy videómra se, és remélem, hogy már megtalálja ezt a videót. Na, úgyhogy mondom neki, ha megtaláltad Sára, köszönöm szépen videón kívül is. Mindenkinek. Sziasztok!